Hozom. Köszönöm, hogy eljöttetek hozzám, ide Siklósvárába. Kicsit kevesen vagyunk, mint azt látjátok. Veletek végre fel tudjuk építeni azt az igazi várat, amivel ezeket a labancokat el tudjuk innen kergetni, és többet nem fognak minket riogatni. Benne vagytok mindannyian? Igen! Számíthatok rátok, hogy megépítjük a várat együtt mindannyian? Igen! Nem hallottam elég hangosan. Igen! Jó, akkor fejezzétek be az evést. Folytassátok az evést, és amikor befejeztük, akkor átmegyünk a várunk főterére, és fölhúzzuk a táborunknak az zászlóját, illetőleg a további eligazításokat a várépítéssel kapcsolatban ott fogom majd nektek megejteni tábornagyommal együtt. Köszönöm. További jó étvágyat! Éljen a kapitány! Köszönöm! Éljen Tenkes! Thank you.